Csepel Pláza egy nagyon népszerű intézmény, népszerű a felnőttek között és népszerű a gyermekek között. Egy ilyen jellegű intézménynek, egy ilyen jellegű szervezetnek ott kell lenni, ahol az ifjúság, a veszélyeztetett korosztály van. Nagyon komoly munka, kutatómunka és gondolati munka előzte meg az alternatívák létrejöttét, kialakítását. A helység 3 részből áll. Láthatjuk, hogy itt a portál átlátszó bejárattal. Látható, hogy mi van itt egy első ismerkedés, érdeklődés szintjén, majd beljebb haladva a tér felosztása leképezi a szándékunkat, hogy be tudjanak lépni segítő kapcsolatba az ismerkedés és bizalomépítés után. Mindig 2 fő van jelen, 2 fő segítő van jelen. Amikor mi a forgalmunkat regisztráljuk, hogy hányan voltak, nem kérünk adatokat tőlük. Valós cél az, hogy maga a drogprevenció, és ez alatt értjük a dohányzást, az egészséges életmódot, a játékszenvedély elkerülését, ennek a megelőzését, a másság kérdése megjelenik nálunk, a család kérdése. Van egy tematikus hetünk, hónapunk, amelyben megpróbálunk körüljárni különböző témákat, éppen aktuális témákat. Attól függ, hogy milyen világhét van pontosan, vagy mely az a téma, amely meg tudja fogni a fiatalokat. Leülnek, rajzolnak, kézműveskedésen nagyon sok időt eltöltenek, ami nem csak önmagában kézműveskedés, hanem egy remek helyzet arra, hogy ellazuljon, elgondolkozzon a fiatal, és behozza azokat a gondolatokat, amelyek más szituációban nem mernek. Azok a fiatalok, akik 4 szemközt szeretnének elmondani néhány gondolatot, néhány érzést, megosztani éppen az örömüket, bánatukat a 4 szemközt, azokkal itt hátul tudunk beszélni. Nekünk az célunk, hogy ne csak egy játékteret adjunk a fiataloknak, ez a csalogató, de hogy igazából minden olyanról szó eshessék, amit nem mer máshol elmondani. Ez lehet, hogy 1 nap, lehet, hogy 1 óra, de lehet, hogy beletelik 3 hétbe, mire olyan bizalmat tudunk kialakítani, hogy ő ezt elmerje mondani az érzéseit, gondolatait. És persze mindaddig, amíg itt van, addig nem megy el máshol, nem megy el játékgépezni, nem megy éppen cigarettázni, itt leül és rajzol, nem bandázik esetleg az utcán. Minden témánál végigjárjuk azt, hogy minek milyen következménye lehet, miért történik. Tehát amikor mondjuk drogprevencióról beszélünk, akkor nagyon kiszélesítve azt is beleértjük, hogy más területeken mit tud tenni egy fiatal, hogy mi a felelősség, ő milyen felelősséggel bírhat adott tevékenységekben. Tehát ezeket mind-mind próbáljuk körüljárni.